pavanebhyo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Oh Krishna Krishna Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama
Nitai Gaur Premanande Hari Srila Prabhupada Ki Shri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada Ki Shri Prem Data Nityananda Prabhu Ki Shri Prem Purushottam Sachinandana Gauda Hari Ki Bolo Giriraj Maharaj Ki Shri Shri Nitai Vijay Gauranga Ju Ki Shri Shri Radha Sham Sundar Ju Ki Sankirtan Yagya Ki Brihat Madanga Book Distribution Ki Gaur Premanande Hari Hari Bol Samabita Bhakta Vrinda Ki. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Narayanam namaskrityam naramschaiva narottamam devim saraswatim vyasam tato jayamudirayat Vedi Ramayaneschaiva Purane Vadate Tata Adavande Chamadye Chahasi Sarvatagiyate Mukam Karodi Vachalam Lang Pangum Langayate Girim Yat Kripa Tamaham Vande Shigurum Dinataranam Paramananda Madhavam Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Krishna. So this is our 8th session in the series that we're calling Sat Sishya and Vaishite, in search of a true disciple. A valós tanítvány után. Back. People, they talk about, Prabhu, it's very hard to find a bona fide guru. Nonsense. That's not a problem at all. What's really hard is to find even one bona fide disciple. Akár egy egyetlen igazi tanítványt találjunk, hiteles tanítványt. Guru mili laki sishya miliyak. The saying goes that there's millions and billions, that there's trillions and quadrillions of bona fide gurus in the spiritual world. Van ez a mondás, Guru mili laki, hogy a lelki világban sok millió és milliárd hiteles lelki tanítómester van. But to find one bona fide disciple in this world, that's a very, very rare thing. De egyetlen hiteles tanítványt megtalálni ebben a világban, az egy nagyon-nagyon ritka dolog. So today we'd like to speak something about the relationship of the disciple with other Vaishnavas. Ma a tanítványnak más vaisnavákhoz fűződő kapcsolatáról szeretnénk beszélni. Sometimes devotees, they have the attitude that I have my Gurudev and he's the only person who matters. Néha baktáknak az a hozzáállása, hogy megvan a Gurudevám, és mindenki más nem számít. Ő az egyetlen, aki számít. Gurudev's wonderful. És Gurudev csodálatos. But I don't know how I got stuck with all of you guys. De azt mondom, hogy ti itt körülöttünk, hogy ti hogy kerültetek ide mellém, hogy kerültem ide közétek. So that's not a very nice attitude. Ez nem egy olyan jó hozzáállás. I want to begin with a statement from Srila Prabhupada. This is from a letter of Prabhupada that he wrote to Shyamananda Prabhu in 1969. Egy levéllel szeretném kezdeni Srila Prabhupádtól, amit Shyamananda Prabhunak írt
1969-ben. Regarding serving your God brothers, this is a very good practice. Az, hogy szolgálod az Isten testvéreidet, az egy nagyon jó gyakorlat. The spiritual master is never without his followers. So to serve the spiritual master also means to be the servant of his disciples. A lelki tanítómester sohasincs a követői nélkül, ezért a lelki tanítómestert szolgálni azt is jelenti, hogy a tanítványai szolgájának lenni. When you want to serve the king, you must also serve his minister, secretary, and everyone who serves him. Amikor a királyt szeretnéd szolgálni, akkor muszáj szolgálnod a miniszterét, a titkárát és mindenki mást, aki szolgálja őt. And the next sentence is so beautiful. A következő mondat olyan gyönyörű. And to serve his servants may please him more than to serve the king personally. És az, hogy a szolgáit szolgálod, az lehet, hogy még jobban elégedetté teszi a királyt, mint amikor őt szolgálod személyesen. So the spiritual master is not alone. Így a lelki tanítómester nincs egyedül. He's always with his entourage. Mindig a kíséretével van. We are not impersonalists. Nem vagyunk impersonalisták. We take care of every part of the whole as much as one should take care of his hat as well as his shoes. Mi az egésznek minden egyes részére odafigyelünk, gondot viselünk, éppen úgy, mint ahogy az ember a kalapjáról és a cipőjéről ugyanolyan jól gondoskodik. Both are equally important for the upkeep of the body. Mind a kettő egyformán fontos a test fenntartásához. I hope that you will understand this rightly. Remélem, hogy ezt megfelelőképpen fogod megérteni. So a few sessions ago we spoke something about three types of antarmukh sishyas or internal disciples. Egy pár résszel ezelőtt beszéltünk a háromféle antarmukh sisjáról. The kanistha, the madhyama, and the uttam. Kanistáról, madhyamról és And I uttamról. want to look back a little bit just at the kanistha and the madhyam. Egy picit a kanista és a madhyam felé szeretnék visszatekinteni. The kanistha is someone who's very fired up. A kanista az valaki, aki nagyon lelkes. In the kirtan he jumps this high. A kirtanon ilyen magasra ugrik, And you always see him, Srila Gurudev ki jai. és nagyon hangosan kiabálja ezt. Archayam eva hadaye pujam yashadayayate. He has great faith in worshiping the Lord and worshiping Gurudev. Nagy hite van abban, hogy a murtikat és Gurudevát imádja. But natad bhaktishu, chanyeshu. He doesn't care for anybody else. De senki más nem érdekli. You guys are a bunch of yo-yos. He'll say it like that. És még ki is fogja mondani, hogy ti viszont egy csomó semmire kellő gazfickók vagytok. It's just me and Gurudev and we're like this. Csak Gurudev és én vagyunk, és mi ilyen közel állunk egymáshoz. Sabhakta prakrita smita. But that type of devotee is a prakrita bhakta. He's just a materialistic person. De ez a fajta bhakta egy prakrita anyagias személy. How many of you used to play cards? You can be honest. Lehet becsületesen bevallani, hányan kártyáztatok korábban. He's a pure devotee, doesn't he? Ő egy tiszta bhakta, ő biztos nem, de Life in ISKCON is like a card game. az élet az ISKCON-ban az olyan, mint egy And you kártyajáték. can only play with according to the cards that you've been dealt. És csak azokkal a kártyákkal tudsz játszani, amiket osztottak And if you neked. don't like the cards, then well, you just have to quit the game. És hogyha nem tetszenek a kártyák, akkor abba kell hagynod a játékot. So we've been dealt certain cards of association. És bizonyos társulásra vonatkozó kártyákat kaptunk, ezeket osztották nekünk. You can look around the room. These are the cards we've been dealt. Nézzetek körben itt a szobában, ezek azok a kártyák, amiket kaptatok. And all these wonderful personalities are here to help us in some way. És ezek a csodálatos személyek mind azért vannak itt, hogy valamilyen módon segítsenek To learn nekünk, some kind of lesson. hogy tanuljunk tőlük valamit. Maybe to learn a lesson in patience and tolerance.
lehet, hogy az a lecke, hogy türelmet és toleranciát tanuljunk. But it's no coincidence that we've come together on this path of bhakti. De nem véletlen, hogy a bhakti útján így vagyunk együtt. We want to come to the point of being a madhyam sishya. Szeretnénk eljutni addig a pontig, amíg madhyam sisjává And the válunk. madhyam, he or she has four different types of dealings. A madhyamnak 4 fajta kapcsolata van. Ishvare, to the Lord, they give their prema, they give their love. Az Úrnak, Isvarának prémát, szeretetet adnak. To the Dineshu means those personalities who are connected with the Lord, the devotees. A tad adinésú azokra vonatkozik, akik kapcsolatban állnak az Úrral, vagyis a baktákra. And with them it's very important that we develop maitri. We make friends. És velük nagyon fontos, hogy maitri, barátságos kapcsolatot akar. Baliseshu, to someone who's innocent. A balisésúnak, az ártatlanoknak, Depending on the degree of their innocence, az ártatlanságuk mértékében we give them kripa or mercy. kegyet adunk. If someone's very simple, then you can give them a big stack of books. Hogyha valaki nagyon egyszerű, akkor egy nagy zsák könyvet lehet neki odaadni. If they're not very simple, but they're not bad, maybe you can give them a sticker. Right? Hogyha nem nagyon ártatlanok, de hát nem olyan rosszak, akkor lehet egy matricát adni neki. Or a cookie, like that. Vagy egy kekszet, ez mindig működik. And then there's those persons who are dvisatsu. Dvisatsu means an envious person. A dvisatsu-nak pedig, aki az irigy szemét jelenti. As one of my favorite comic strips in America when I grew up once said, there's a line that said, we've met the enemy and he's us. Ahogy az egyik kedvenc mondásom van egy régi amerikai rajzfilmből, találkoztunk az ellenséggel, és az ellenség mi magunk vagyunk. So that dvisatsu, that envious person, may be me. Lehet, hogy ez az irigy személy, ez én vagyok. How do I deal with it? Ezzel meg hogy bánjak? I can take a hammer and I can bash myself on the head over and over again. Foghatok egy kalapácsot, és újra elkalapálom a fejemet. I've tried that. It doesn't help your job. Én megpróbáltam, de ez nem segített a japámon. So with someone who's envious, and even the envy may be in ourselves, then for that we practice upeksha, or neglect. Ha valaki irigy, és lehet, hogy ezt az irigységet saját magunkban találjuk meg, akkor az upéksát gyakoroljuk, vagyis hanyagoljuk ezt, nem szentelünk neki figyelmet. We're very polite. Nagyon We're udvariasak very vagyunk, respectful. tisztelettudóak. Yes, my dear envious mind, I know, I'm sure what you're saying is very important. Igen, kedves irigy elmém, biztos vagyok benne, hogy amit szeretnél nekem elmagyarázni, az nagyon fontos. Just put it aside for right now. Csak most éppen egy kicsit tegyük félre, And we neglect it. és ezzel így hanyagoljuk. When we neglect some envious person, it doesn't mean we fight with them. Amikor nem szentelünk figyelmet valamilyen irigy személynek, az nem azt jelenti, hogy harcolunk vele. Once I gave a Bhagavatam class in a temple in east of Kailash in India. Egyszer Bhagavatam leckét adtam East of Kailashban, Indiában. And I mentioned that you should see all women like your mother. És megemlítettem, hogy minden nőt úgy lássatok, mint az édesanyátokat. And one of the very pious Indian brahmacharis who lived in the temple came to me afterwards with a personal question. És az egyik nagyon jámbor indiai brahmachari odajött hozzám egy személyes kérdéssel a templomban utána. He said, Prabhuji, some of the girls who come to the temple here, they don't dress like my mother. Prabhuji, amikor a lányok jönnek a templomba ide, hát néhányan nem úgy vannak öltözve, mint az édesanyám. What should I do? Mit csináljak? I said, well, what service do you do? Mi a szolgálatod? He said, well, I go out to Connaught Place every day with a table and I sell Prabhupada's books. Connaught Place nevű helyen osztom Prabhupád könyveit naponta. I said, well, imagine that one day you're out there selling books and your mother comes.
Képzeld el, hogy egy nap ott vagy kint könyvet osztani, és megjelenik az anyukád. And you're very surprised your mother is wearing a string bikini, one of those really tiny bikinis. És nagy meglepetésedre az anyukád ilyen nagyon picike bikinit visel. I said, what will you do? Mit csinálsz? This poor dear brahmachari, it's like a fuse broke in his brain. I don't know. Ez a szegény brahmacsári, minthogyha valami rövid zállat lett volna a fejében. I said, I know what I would do. Én tudom, én mit csinálnék. I wouldn't look at her. Én nem néznék rá. She's my mother. I'm not going to chastise her, beat her. Az édesanyám, nem fogom leszidni, vagy... There's some envy there because she wants to attract everybody to look at her, how beautiful she is. Right? Girls like Ott that. van valami irigység, mert azért hordja ezt a dolgot, hogy megmutathassa mindenkinek, hogy milyen szép. So just neglect it. There's some envy. Just neglect the envy. Lányokkal ez előfordul, de akkor csak figyelmen kívül hagyjuk ezt, So mert ott these van are egy kis irigység. principles of a madhyam culture. These are principles of a Ezek a madhyam madhyam culture. kultúrának az elvei. Narottam Das Thakur, here in this verse from Prem Bhakti Chandrika, he speaks about three essential principles in bhakti. Narottam Das Thakur a Prema Bhakti Chandrikának ebben a versében a bhaktinak három alapvető elvéről beszél. And I think all of you are familiar with this principle, I hope. És azt hiszem, hogy mindannyian ismeritek, tisztában vagytok ezekkel az elvekkel. Sadhu, Shastra, Guru Vakya, Chitte, Koriya, Aikya, Satata, Bhasiba, Prema, Majje. These three principles, Sadhu, Shastra, and Guru. Ez a három alapvető elv, Sadhu, Shastra és Guru. Now the sequence is significant. De fontos a sorrend. You don't meet Guru immediately. Nem találkozol azonnal a guruddal. The first person you meet is Sadhu. Az első, akivel találkozol, az egy szádu. Maybe that person, you take initiation from him later, but first of all you understand him as a sadhu, not as guru. Lehet, hogy később avatást kapsz ugyanettől a személytől, de először úgy tekintesz rá, mint egy szent életű személyre. Maybe you're fortunate to meet Srila Shivaram Maharaj distributing books in downtown Budapest during the marathon. Lehet, hogy abban a jó szerencsében van részed, hogy Srila Shivaram Maharajjal találkoztál éppen, amikor könyvet osztott a Budapest belvárosában. But your first introduction is this is a sadhu. De az első találkozáskor csak az a benyomásod, hogy ez egy szent ember. And what is the quality of a saintly person? És mi egy szentnek a tulajdonsága? He speaks Shastra. Sásztrát beszél. He doesn't speculate. Nem spekulál. And by the mercy of that sadhu and by understanding Shastra, then you can come to Guru. És azzal, hogy találkoztál egy szádúval, és azzal, hogy megértetted a sásztrát, akkor majd el tudsz jönni és találkozni egy guruval. So we should understand Hridaya Koriya Aikya. We should make our heart one with these three principles. Hridaya Koriya Aikya, tegyük a szívünket egyé ezzel a három elvvel. And then Satata Bhasiba Prema Maji, then we'll always be floating in the ocean of Krishna Prema. Akkor mindig lebegni fogunk a Krishna Prema óceánjában. So as Srila Prabhupada said, you can't separate the devotees from the Guru, no matter how much you want to. Nem lehet elválasztani a baktákat a gurutól, ahogy mondta Srila Prabhupada. Akármennyire is szeretnétek elválasztani őket, nem lehet. Somebody once asked me, Prabhu, I love my Guru Maharaj, but is it allowable for me to get a divorce from my godbrothers? Egyszer valaki megkérdezte tőlem, hogy én nagyon szeretem a Guru Maharajom-at, de kaphatnék arra engedélyt, hogy elváljak az Isten testvéreimtől? Sometimes we feel like that. Néha van ilyen érzésünk. But there's no divorce in Krishna consciousness. De a Krishna tudatban nincs vállás. So in the Sanat Kumar Samhita, Sanat Kumar, he speaks about the different qualities of a disciple. A Sanat Kumar Samhitában a Sanat Kumar beszél a tanítvány különböző tulajdonságairól. And there are four very important principles for a qualified disciple. És 4 nagyon fontos elv van a
hiteles tanítvány, a jól képzett tanítvány számára. Satām dharma. A disciple, qualified disciple, someone who studies the qualities of great devotees. A jól képzett tanítvány az valaki, aki tanulmányozza a nagy bakták tulajdonságait. Not just Gurudev. Nem csak Gurudevát. And secondly, sīkṣet prapannānāṁ viśeṣataḥ. He should especially study the activities of surrendered souls. Különösképpen a meghódolt lelkek tevékenységeit tanulmányozza. Because that's the quality, the surup lakshana, or principal quality of a sishya, is that they accept sāsan, or discipline. Mert a sisjának, a tanítványnak a svarup laksanája, az elsőleges tulajdonsága az az, hogy ő sászanát, vagyis fegyelmet fogad el. They're saranagata, they're surrendered. Meghódoltak ilyen mértékben. So we want to understand what is that principle. Ha szeretnénk megérteni, hogy mi ez az elv, And we want to see what does it mean to be surrendered. és szeretnénk megérteni, hogy mit jelent It's not meghódoltnak enough lenni. just that I want to hang out with people who wear tilak and dhotis and saris. Nem elég csak az, hogy olyanokkal szeretnék együtt lógni, akiknek tilakja van, meg szárja And vagy if I'm dhótija. really lucky, I'll find one of them who likes the same kind of movies that I like. És ha nagyon szerencsés vagyok, akkor találok köztük olyat, aki ugyanolyan filmeket And I szeret, can mint hang én, out with them and do sadhu sangha. és akkor velük lehetek együtt, és akkor ilyen módon tudok szádu szangában részt venni. If we want to be a disciple, it means we have to accept some austerity. Ha tanítvány szeretnénk lenni, akkor el kell fogadnunk valami lemondást. And that's there in our association. És ez ott van a társulásunkban. Satām dharma, we want to study the devotional activities. How do devotees, real devotees, what do they do? What are their devotional activities? Tehát volt a satām dharma, hogy milyen cselekedetei vannak a baktáknak, ezeket tanulmányozni. Sīkṣet prapannānāṁ viśeṣataḥ, especially we want to study the surrendered behavior of devotees. És sīkṣet prapannānāṁ viśeṣataḥ, különösképpen a meghódolt lelkeknek a tevékenységeit szeretnénk. Sveṣṭa-deva-dhiyā, you should always be thinking about your chosen deity. Sveṣṭa-deva-dhiyā, mindig a választott istenségedre meditálj. Mano-madhyestito mantra, mantra mantra sthita manaha, mano mantra samayuktamita di japa lakshana. Japa means that when our mind becomes one with the mantra. A japa azt jelenti, amikor az elménk egyé válik a mantrával. That's real japa. Ez az igazi japa. And the fourth, nityaṁ, vaiśṇavān, paritoṣaye. He should always try to please the Vaishnavas. És a negyedik, ez a nityaṁ, vaiśṇavān, paritoṣaye. Mindig próbálja meg az ilyen megfelelő tanítvány elégedetté tenni a vaisnavákat. Give some sweets to the brahmacharis. It's important. Adjatok édességeket a brahmacháriknak, ez fontos. They're working really hard. Life's not easy. Keményen dolgoznak, nem könnyű az élet. Try to do something to please them. Valamit próbáljunk megtenni, hogy elégedettek legyenek. So these are out of these four important principles, three of them are directly speaking about the devotees. 3 ebből a 4 fontos elvből közvetlenül a baktákról beszél. Now, amongst the devotees, we'll meet Gurudev. A bakták között végül találkozunk Gurudevával. But there's two types of guru. De két fajta guru van. There's Siksa and diksa. Ugye van a Siksa és a And diksa Bhaktivinoda guru. Thakur describes in the 6th chapter of Harinam Chintamani, És Bhaktivinoda Thakur a Harinam Chintamani 6. fejezetében leírja. Diksha o Siksha Guru Ubaya ke I samana samana koro avashyaka. That both of them should be given equal respect. Hogy mindkettő, a Siksa és a diksa guru is ugyanannyira tisztelendő, ugyanolyan tiszteletet kell nekik adni. Once someone asked my guru a question. Egyszer megkérdezte valaki a lelki tanítómesteremtől ezt a Who is kérdést. more important, the Siksha Guru or the Diksha Guru? Ki a fontosabb, a Siksa gurud vagy a diksa gurud? And my Guru Maharaj gave such a good answer.
És a Guru Maharajom olyan jó választ adott, He said, whoever occupies your heart. aki a szívedben lakozik. It may be the Siksa Guru is more prominent than the Diksa Guru. Elképzelhető, hogy a Siksa Gurud kiemelkedőbb szerepet tölt Or be az vice életedben, versa. mint a Diksa Gurud, vagy fordítva. So you're all learned Vaishnavas who've been studying here in this Budapest temple. Mindannyian tanult vaisnavák vagytok, akik itt tanultok a budapesti templomban. So I'm sure you'll know the answer to my question I'm about to ask. Ezért biztos vagyok benne, hogy fogjátok tudni a választ a kérdésemre, amit fel fogok tenni. Who is the guru of Raghunath Das Goswami? Ki Raghunath Das Goswami guruja? You've heard of Manah Siksa of Raghunath Das Goswami? Tudjátok, aki a Manah Shiva Siksát Maharaj teaches that. írta, amiről tanít Shiva Maharaj. I'll give you a little hint in Bengali. Egy kicsi bengáli utalást kaptok abból talán. Swarupa Raghu. What does that mean? Van ez a kifejezés, hogy Svarupera Raghu, ez mit jelent? That he's the Raghu of Swarup Damodar Goswami. Hogy ő Svarup Damodar Goswaminak a raguja. Tehát Did you know, in Raghunath Das Goswami is very famous as a primary disciple of Swarup Damodar. És nagyon híres Raghunath Das Goswami, mint Svarup Damodar Goswami elsődleges tanítványa. But did you know, Swarup Damodar Goswami is not his Diksha Guru. De tudtátok, hogy nem ő a Diksa guruja? His Diksha Guru is Yadunandanacharya. A Diksa guruja az Yadunandanacharya. And in many of his writings he gives credit to his Diksha Guru. És sok írásában Yadunandanacharjának fejezik ki a But the most prominent person in his heart is a Siksha Guru. De a legkiemelkedőbb személy a szívében az a Siksa guruja And volt. don't think that Yadunandanacharya is some second-class person. He was initiated by Advaitacharya. És ne gondoljátok, hogy Yadunandanacharya valami másodrendű személy, őt maga Advaitacharya avatta. Yadunandanacharya's best friend was Haridas Thakur. És Haridas Thakur legjobb barátja. He's a great personality. Nagy személyiség. But the most prominent person in the life of Raghunath Das Goswami was a Siksha Guru. De Raghunath Das Goswami életében a legkiemelkedőbb szerepet a Siksa guruja töltött be. Svarup Damodar Goswami. Chaitanya Charitamrita indicates that mantra guru are jata Siksha Guru Gana. We have one mantra guru, but we may have many Siksha Gurus. A Chaitanya Charitamrita utal arra, hogy csak egy Diksa gurunk van, de lehet sok Siksa gurunk. And Prabhupada explains this in his purport. És Prabhupád magyarázza ezt a magyarázatában. You can only have one Diksha Guru. Hogy csak egy Diksa guru lehet. But there's no limit to how many Siksha Gurus you may have. De határtalan, hogy milyen sok Siksa gurud lehet. In another purport, Srila Prabhupada speaks about two types of Siksha Gurus. Egy másik magyarázatban Srila Prabhupád kétfajta Siksa gururól beszél. These are big subjects. I feel like I'm running very quick through this topic. We should have many sessions just about this, but our time's short. Úgy érzem, hogy csak átrohanunk ezeken a témákon, ezek mind nagyon nagy témák önmagukban véve. Sok-sok előadást lehetne alapozni egyes témákra ezek közül. So there's two types of Siksha Gurus or teachers. One is someone who is not a liberated soul, but they're your teacher. Szóval kétfajta Siksa guru van. Az egyik nem felszabadult lélek, de tanár, tanító. Maybe they teach you drama. Lehet, hogy drámát tanít Or nektek, mridanga. vagy midangát. And if you want to really learn the subject, you should bow down to them. You should give some bakshish, some donation to Gurudev, and you should respect them. És hogyha szeretnétek sikeresek lenni abban, amit tanultok tőlük, akkor boruljatok le előttük, adjatok nekik adományt, valamilyen fejezzétek ki a tiszteleteteket felé. Guru Mukha Padmavakya Chittete Koriya Aikya. Whatever my Guru says, I want it to come to my heart. Bármit is mond a gurum, szeretném, ha az belépne a szívembe. And that's not just for your paramartic guru, your transcendental guru, but also your lokik guru, your common guru is teaching you economics, teaching you drama, teaching you science.
És ez nem csak a paramártik gurudra vonatkozik, hanem azokra a tanítókra is, akik matematikát, vagy drámát, vagy természettudományokat tanítanak neked. But in our spiritual life, we especially want a Siksa guru who's a liberated soul. De a lelki életünkben különösképpen olyan Siksa gurut szeretnénk, aki felszabadult lélek. In Orissa, there's one prominent Vaishnava who wrote many songs and books in Odia language. Orisszában van egy nagyon kiemelkedő Odia Vaishnava, aki sok verset és dalt írt Odia nyelven. His name was Bhakta Kavi Gopal Krishna. Így hívják Bhakta Kavi Gopal Krishna. He was a disciple of the famous devotee Shyamananda Pandit. Nagyon híres Bhaktának, Shyamananda Panditnak a tanítványa. So Bhakta Kavi Gopal Krishna wrote a commentary on Raghunath Goswami's Manah Siksa. Bhakta Kavi Gopal Krishna írt egy magyarázatot Raghunath Goswami Manah Siksájához. It's a bhajan darpana or a song commentary. Ezt úgy hívják, hogy bhajan darpana, ez egy ilyen dalban megfogalmazott magyarázat. What's the first verse in Raghunath Goswami's Manah Siksa? You must all know it, I think. Az első verset Raghunath Goswami Manah Siksájából gondolom, hogy mindannyian fogjátok tudni. Guru goste gosta lagi susujane busudagane somantre shri namne vrajanava yuvadvan vasadane sadabam hitva kururatim purvam atitaram ayeswanta bratas chatabiraviyache dritapada. We're not giving class in this verse, but he speaks there about the importance of guru. Goste means the residents of Vrindavan and the Brahmins. He speaks about not just Gurudev, but also the devotees. És ebben a versben nem csak Gurudeváról beszél, hanem Guru, aztán Goste, Vrindavan lakosai, aztán Bhusuri, ahol a brahmanák. So in his commentary on that verse, this is what Bhakta Kavi Gopal Krishna has to say. És az ehhez a vershez fűzött magyarázatában Bhakta Kavi Gopal Krishna a következő magyarázatot mondja. Diksha Guru Rupe Swayam Shri Govinda Siksha Guru Rupe Radha Bolo Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vaishnavas Rupe Sakigana Sade Hare Beto Bigna Bada Bolo Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Hey. Diksha Guru Rupe Swayam Shri Govinda. You should understand Saksha-darit-venastamasta Shastra. My Diksha Guru is directly Krishna. Értsd meg, hogy a Diksha Gurum közvetlenül Krishna. And Siksha Guru Rupe Radha. My Siksha Guru is Radharani. A Siksa Gurum pedig Radharani. Because a Diksha Guru is Sambandha Datta. He gives us our connection. He is our connection with Krishna. Mert a Diksha Gurunk, ő adja a kapcsolatunkat, a szambandánkat Krishnával, és ő a kapcsolatunk. And the Siksha Guru is Abhideya Datta. He gives us the process. A Siksa Gurunk pedig Abhideya Datta, vagyis ő adja nekünk a folyamatot. Krishna is Sambandha, Radharani is Abhideya. Krishna Sambandhát jelenti, Radharani pedig az Abhideyát. Radharani helps us to come to Krishna. Mert Radharani segít nekünk abban, hogy oda jussunk And then what Krishnához. about the Vaishnavas? És mi van a Vaisnavákkal? Vaishnava Sarupe Saki Gana Sarve. They're the gopis. A Vaisnavák, ők a gópik. And Haribe to Bignabada. These three will help me to overcome the obstacles in devotion. Ez a három fog nekem segíteni abban, hogy átkeljek az akadályokon az odaadás útján. When we speak about respect to the Vaishnavas,
Amikor a vaisnavák felé iránt érzett tiszteletről beszélünk, a question sometimes comes, felmerül egy kérdés. what about the God brothers of my guru? Mi van a lelki tanítómesterem Isten testvéreivel? We should respect them the same. Őket is tiszteljük ugyanúgy. It's not always easy. De ez nem mindig könnyű. I was a new grihasta. Egy új grihasta voltam, And one Prabhupada disciple asked me, he said, can I come to your house for prasadam? és megkérdezte tőlem egy Prabhupád tanítvány, hogy eljöhetek az otthonodba prasádamra? Well, yes, that's great. Please do. Persze, gyere, nagyon jó ötlet. And we cooked a very nice feast for him. Finom lakomát főztünk neki. And when he came to my house, he saw I had a brand new set of books. És amikor eljött a házamba, akkor volt egy könyvsorozat, ami teljesen új volt. They just come out. I spent over $100 on them, US. Prabhupada's collected letters. Prabhupád összegyűjtött levelei, akkor jelent meg, több mint $100 került nekem, fiatal grihasztának. And he saw this, he said, oh, I'm a Prabhupada disciple. You should give this to me as a gift. És azt mondta, én Prabhupád tanítványa vagyok, ezt oda kéne adnod nekem, mint ajándékba. And then I'll bless you. És akkor megáldalak. I just bought the books. Most vettem I was őket. very attached. Nagyon ragaszkodtam hozzájuk. But he's a Prabhupada disciple. De hát Prabhupád tanítványa. And he's a guest in my house. És egy vendégem. So Prabhu here. And I gave him the books. Odaadtam neki. He was very happy. Ő nagyon örült. But sometimes we may feel like we're being picked on. De néha úgy érezzük, hogy valaki kiszúr velünk. By the God brothers of our gurus. So how do we treat our Gurudev's God brothers? Hogyan bánjunk a Gurudevánk Isten testvéreivel? When someone asked this question to my Guru Maharaj, he quoted this verse. Amikor valaki feltette ezt a kérdést a Gurudevámnak, akkor ezt a verset This is a idézte. verse Narottam Das Thakur gives in Prem Bhakti Chandra. It's a very ancient verse. Ezt a verset Narottam Das Thakur a Prema Bhakti Chandikában idézi. Nagyon régi, tehát ősidőkből való vers, csak ott idézi. Spoken by Hanuman. Hanuman beszélt el. Srinate Janakinate Chabeda Paramatmane Tatapi Mama Sarvasvam Rama Kamala Lochana. I understand that Srinath means Lord Narayan, Értem, hogy Srinath, vagyis az Úr Nárájan, and Janakinath, Lord Ramachandra, Chabeda Paramatmane, they're non-different. és Janakinath, az Úr Rámachandra, Janaki ura, ők nem különböznek egymástól. But Hanuman said, Tatapi Mama Sarvasvam Rama Kamala Lochana. Lotus-eyed Lord Ramachandra, he's my everything. De számomra a lótuszszemű Úr Rámachandra a mindenem. I can respect all the God brothers of my Gurudev, like the same as my Guru. Tisztelem, ugyanolyan szépen tisztelem a Gurudevám Isten testvéreit, összes Isten testvérét, mint az én Gurudevámat. But my Gurudev has a very special role. De a Gurudevámnak Has a special position. de a Gurudevámnak nagyon különleges helyzete van. There's a wonderful book called Prema Vilas. Van egy csodálatos könyv, Prema Vilas. It's written by a direct disciple of Janava Mata, Nityananda's wife. Az Úr Nityaṁ, Janava Mata közvetlen tanítványa írta. And in the 11th chapter he speaks about the behavior of the disciple. És a 11. fejezetben beszél a tanítvány. And he speaks about how Gurudev gives the holy name to the disciple. A tanítvány viselkedéséről arról beszél, hogy Gurudev hogyan adja a szent nevet a tanítványnak. But sometimes a disciple doesn't really have the holy name. De a tanítvány néha nem kapja meg igazából a szent nevet. Name is on the lips, but it's not in the heart. A név csak az ajkán van, de nem a szívében. So in the 105th verse in that chapter, he speaks about how to bring that holy name to the heart. Ennek a fejezetnek a 105. versében beszél arról, hogy hogyan hozzuk el a szent nevet a szívbe. He said there's two things you need. És azt mondja, hogy 2 dologra van ehhez szükség.
Harinama Sadiva Guru Sange Taki Sada Vaishnavera Sange Loba Koribo Sarata Bolo Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Harmonium likes to talk on its own. So if you Harinama Sadiva, if you want to get the holy name, Hogyha Harináma Szádiba, ha szeretnéd megszerezni a szent and the nevet, first thing, Guru Sange Taki Shada, always stay close with your Guru Dev. akkor mindig maradj Gurudev mellett. That has a deep purport. Ennek mély jelentése van. Guru Mukha Padma Vakya Chitteti Koriya Aikya. We want to make our consciousness one with Guru Dev's instructions. Szeretnénk a tudatunkat egyé tenni Gurudev utasításaival. Then I'm always close with Guru Dev. Akkor mindig közel vagyok But that's Gurudevhoz. not enough. De ez nem elég. Vaishnavera Sange Loba Koribe Sarvata. We should be very greedy, Loba, to always have association with the devotees. Legyen mohóságunk, lóbánk ahhoz, arra, hogy mindig a bakták társaságában legyünk. It's not that I'm nice to all the devotees before I get initiated. Nem úgy van, hogy minden baktával kedves vagyok, mielőtt avatást kapok. But now I'm initiated. I don't need you guys anymore. De most, hogy már avatást kaptam, már nincs rátok szükségem, fickók. Now I'm with Gurudev. Most Gurudev embere vagyok. You won't make advancement. Nem fogsz fejlődni így. Therefore, Srila Prabhupada said that if we want to worship Guru, we also worship the devotees who are with him. Ezért Prabhupád magyarázta, hogy ha szeretnénk imádni a Gurut, akkor azokat a baktákat is imádjuk, akik vele vannak. Ramanujacharya, he once wanted to go on pilgrimage. Ramanujacharya egyszer zarándokútra akart menni. And a whole group of disciples wanted to go with him. És nagy csoport tanítvány szeretett volna vele menni. So it was a little complicated how to arrange for a place for everyone to stay and prasadam. Kicsit nehéz volt elrendezni mindannyiuknak a szállásukat és a prasadamjukat. So Ramanuja, he sent one of his disciples, he told him, he said, you go ahead to the next village, and I have a very wealthy disciple there. You tell them Gurudev is coming with all his devotees. Menj ebbe és ebbe a faluba, mondta az egyik tanítványának, menj előre, ott van egy jómódú tanítványom, és mondd meg neki, hogy jön Gurudev ennyi meg ennyi tanítvánnyal. It was a very hot day, maybe like 45 degrees. 45 fok volt, nagyon meleg nap. And that devotee had to go for a long ways. Hosszú útra kellett mennie ennek a baktának. He arrived there very tired and very sweaty and very thirsty. Megérkezett fáradtan, izzadtan, szomjasan. And that godbrother of his name was Varadacharya. Az Isten testvérét Varadácsájának hívták. He said, hey Varada, good news, Gurudev is coming with so many of our godbrothers. Varada, jó hír van, jön Gurudev egy csomó Isten testvérünkkel. When Varadacharya heard that, he became so ecstatic. Haribo! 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 He started jumping up and down in ecstasy. Varadácsája, amikor ezt meghallotta, akkor fellekezdett ugrálni örömében, és így kiabált, hogy Haribol! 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 Good translation? Yes. Yeah? Okay. So, he was so ecstatic, Gurudev's coming. Nagyon izgatott volt, hogy jön Gurudev. And he forgot all about his godbrother. De megfeledkezett szegény Isten testvéréről. Didn't offer him any water, even a seat, nothing. Még vizet se ajánlott neki, le se ültette. Godbrother was pretty tolerant. De az Isten testvére elég türelmes He went back személy to volt. Ramanuja. Visszament Ramanujához. Gurudev, I went to Varada and I told him that you're coming. Gurudev, elmentem Varadához, mondtam, hogy jössz. And Ramanuja said, did he give you something to drink? Give you a seat? Leültetett? Adott neked valamit inni? He said, no, Gurudev. He was so ecstatic, so excited to hear you're coming. I think he forgot about all that. It's okay.
Hát nem, de azt hiszem, Gurudev, hogy azért, mert annyira izgalomba jött, hogy jössz az Isten testvéreinkkel, hogy megfeledkezett róla, de úgy rendben volt a dolog. And so then when Ramanuja heard that, he said, oh, we're not going there. Amikor Ramanuja ezt meghallotta, akkor azt mondta, hogy nem megyünk oda. That disciple went to the market and purchased, enough prasadam, to feed 100 people. Időközben ez a tanítvány elment a piacra, vett elég bógát, hogy 100 embert megetessen. And unannounced, Ramanuja went to the house of another disciple. És bejelentés nélkül Ramanujacarya egy másik tanítványához ment. This disciple was very poor. Aki nagyon szegény volt. He was so poor, he didn't have any problem with insects in the house. Annyira szegény volt, hogy nem volt semmilyen problémája ilyen rovarokkal a házban. All the insects died of starvation. There was nothing. Mert már mindannyian éhen haltak. And he just went there. They didn't have any idea that Guru Maharaj is coming. És ők csak ott felbukkantak, nem volt fogalmuk sem arról, hogy Gurudev fog jönni. And that devotee happened to be out that time begging some alms. És a tanítványa, ez a bakta, ez nem is volt otthon, éppen kint koldult alamózsiát. And the wife was there alone. És a felesége volt otthon egyedül. And all of a sudden, Guru Maharaj shows up with 100 devotees. És hirtelen felbukkan Guru Maharaj 100 baktával. And everybody's hungry and thirsty. És mindenki szomjas és éhes. His wife's name was Lakshmi. A feleségét Lakshminak hívták. And she was very happy to see Gurudev, but she was also in complete anxiety. Nagyon boldog volt, hogy jött Gurudev, de teljesen aggodalomba került. What am I going to do? How can I take care of them? Most meg mit fog csinálni? Hogy fogok gondoskodni róluk? Lakshmi remembered this really nasty guy, this businessman who was their neighbor. És aztán Lakshmi Devinek eszébe jutott ez a nagyon csúnya fickó, ez az üzletember, aki a szomszédban lakik. This guy is something like a Hungarian construction worker or something. I don't know. Ez a fickó, ez olyan volt, mint egy magyar, mondjuk építőmunkás. Not a very high class guy. Mindenesetre nem egy ilyen nagyon And every time he would see Lakshmi, he would say, rendű. hey, have a baby, and he would say very inappropriate things to her. Mindig, amikor meglátta Lakshmit, akkor ilyen nem megfelelő megjegyzéseket tett. And Lakshmi Devi wouldn't even look at him. Lakshmi Devi meg rá se nézett. But all of a sudden that day, there's a knock on the door, and he goes, and there she is. De hirtelen aznap bekopog valaki, és ott áll Lakshmi Devi. And Lakshmi Devi told him, you want to enjoy with me? Akartál élvezni engem? The businessman was like, yes. Igen. Yeah. She said just one thing. My Gurudev just came with my godbrothers. And if you can give me some nice quality boga that I can feed them, then I'll come and I'll satisfy your desires. Hogyha megérkezett a Gurudevám az Isten testvéreimmel, hogyha adsz nekem jó minőségű bógát, hogy szépen meg tudjam etetni őket, gondoskodni róluk, akkor minden vágyadat fogom teljesíteni utána. Got a big cart full of first class rice and ghee and sugar and all different milk products and vegetables and things. Nagyon boldogan, nagyon nagy szekérnyi bógát odahozatott, kiváló minőségű rizst és csomó jó zöldséget, tejtermékeket, gít, mindenfélét. And he sent that to Lakshmi's house. Ezt elküldte Lakshmi házához. And she started cooking like anything. És ő meg csak főzött és főzött. And she made a fantastic feast for Ramanuja and all of her godbrothers. Fantasztikus lakomát készített Ramanujának és az összes Isten testvérének. And she's just getting ready to serve them prasadam. És épp készülődik, hogy jó, akkor most szolgálja fel a prasadamot. When her husband came home. Amikor betoppant a férje. And he was very ecstatic. Gurudev and all the devotees. És ő meg extázisba került, hogy meglátta Gurudevát és összes baktát. But then immediately he's thinking, how are we going to take care of everybody? De aztán persze arra gondol, hogy fogunk gondoskodni mindenkiről.
I got 2 chapatis today when I went out for Madhukari. That's all I got. Kimentem Madhukarira, 2 csapátit kaptam. But he could smell something was cooking. De érezte ezeket az illatokat a konyhából. He went in the kitchen, he found there's a huge feast that Lakshmi had cooked. Bemegy a konyhába, és ott egy kész lakom, amit Lakshmi megfőzött He már. said, my dear, how did you do this? Where did you get all the boga? Kedves feleségem, honnan szedted ezt a sok bógát? She said, I have to tell you something, my dear husband, please forgive me. Hát valamit be kell vallanom, kedves férjem, kérlek, bocsáss meg. You know that nasty guy was always harassing me. Tudod, az a csúnya szájú fickó, aki mindig zargatott engem. We worked out a deal. Hát kidolgoztunk egy When her husband megállapodást. heard what his wife had done, Amikor a férj meghallotta, hogy he mit tett a started felesége, jumping up and down and shouting, akkor fel alá kezdett ugrálni. Haribo! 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 I have a really chaste wife. Akkor elkezdett kiabálni, hogy nekem van a Ramanuja legszemérmesebb heard feleségem. all the noise. He said, he came in, but what's all the shouting about? Ramanuja a sok nagy kiabálásra betoppant, hogy na mi van már itt. And they had to tell him. És el kellett neki magyarázni, hogy mit történt. Ramanuja told him, you serve out prasadam to all the devotees. Ramanuja mondta nekik, jó, most csak etessétek meg az összes baktát. And after they finished taking prasad, Miután befejezték a praszádamot, Ramanuja called for that husband Ramanuja odahívatta a férjet and the wife, és a feleségét, and he took some remnants off his plate. és a saját ételmaradékát levette a tányérjáról, And he gave it to them. odaadta nekik. He said, now when you go to that wealthy man, give him this prasad. Amikor átmész ehhez a gazdag emberhez, akkor adod ezt a praszádamot neki. Yes, Gurudev. Igen, Gurudev. So the husband escorted his wife to the house of that nasty fellow. Szóval a férj elkísérte a feleséget ennek a csúnya fickónak a házához. And they told him, our Gurudev sent some prasad for you. A Gurudevánk küldött neked egy kis praszádamot. He's a nasty guy, but I think he was probably better than the Hungarian construction workers. Ő egy ilyen kélyes fickó volt, de azt hiszem, hogy jobb volt, mint a magyar építőmunkások. So, oh, prasadam, jai. And immediately he took. Praszádam, jai, azonnal megtisztelte. As soon as he took the remnants of Ramanujacharya, a change came over his consciousness. És amint megtisztelte Ramanujacharya maradékát, megváltozott a tudata. He became purified of his lusty desires. Megtisztult a kélyes vágyaitól. And suddenly he looked at Lakshmi Devi and he started crying. Hirtelen ránézett Lakshmi Devire, és sírva fakadt. I've disrespected you. Tiszteletlen voltam veled. Please forgive me. Kérlek, bocsáss And he meg. fell down at her feet. Leesett a lábai elé. And they told him, no, why don't you come and see Gurudev? Nem, ne így csináljuk, inkább gyere velünk, és találkozz Gurudevával. And they brought him to Ramanuja. És odahozták And that Ramanujához. devotee surrendered to Ramanujacharya. És meghódolt Ramanujacharjának. And then Ramanuja gave him initiation. És Ramanuja felavatta, And he gave him an instruction. és utasítást adott neki, You should regularly give some money to this grihasta couple and take care of them. hogy rendszeresen adjál pénzt ennek a grihasta párnak, és gondoskodj róluk. And when that husband heard about it, he said, no, Gurudev, please. És amikor a férj ezt meghallotta, na ne, Gurudev, You take kérlek, care of us in another way. We go out and we beg, and life is very simple, and I'm happy. te egy más módon gondoskodsz rólunk. Én kimegyek, koldulok, az élet nagyon egyszerű. Now, just at that time, the other devotee, the other disciple, the very wealthy disciple whose house Ramanuja skipped going to, Varda, he came. És akkor beállított az a tanítvány, aki nagyon jó módú, Varadácsája, és akihez végül nem ment el Ramanujacharya a tanítványaival. And he saw, oh, Gurudev didn't come to my house. He came to the house of this poor Brahman instead.
És látta, hogy Gurudev nem jött el a házamba, eljött ehhez a szegény brámanához inkább. And Ramanuja chastised him. És Ramanuja leszitta őt. You didn't give respect to your God brother. Nem tisztelted az Isten testvéredet. How do you think you're going to please me if you don't respect your God brothers? Mit gondolsz, hogyan fogsz engem elégedetté tenni, hogyha az Isten testvéredet sem tiszteled? Oh, Guru Maharaj, please forgive me. I was so excited I forgot. Ó, Guru Maharaj, kérlek, bocsáss meg, annyira izgalomba jöttem, hogy megfeledkeztem róla. And Ramanuja forgave him. És Ramanuja megbocsájtott neki. And then Ramanuja agreed, okay, when we return, going on the way back, we'll stop at your house and you can cook for us. Majd a hazafele vezető úton, majd a te házadnál fogunk megállni. Ramanuja beleegyezett. Srila Prabhupada, he told us, and told us in this letter, Srila Prabhupada mondta nekünk ebben a levélben, that the spiritual master is not alone. hogy a lelki tanítómester nincs egyedül. And if we want to respect Gurudev, we also have to respect our God brothers and God sisters. Ha szeretnénk Gurudevát tisztelni, akkor kell az Isten testvéreinket is tisztelni. Otherwise, we can't really properly progress in spiritual life. Máskülönben nem tudunk megfelelőképpen fejlődni a lelki életben. They told me very strictly I have to quit at 8:30 and I'm 10 minutes over. Megmondták nagyon szigorúan, hogy fejezzem be időben. So please forgive me. If anybody has any questions or comments, you can come and speak with me afterwards. Hogyha van valakinek kérdése, akkor a lecke után gyertek oda hozzám. Köszönöm szépen. Shishidal Nitai Vijay Gauranga Ke, Srila Prabhupada Ki, Samaveda Bhakta Binda Ke, Gaur Premanande, Vancha Kalpatarubhyascha, Kripa Sindhubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Ananda Koti Vaishnava Binda Ki Jai. Srila Prabhupada Ki.